Ebben az évben úgy döntöttünk, hogy egy relaxációs táncot fogunk táncolni. Ezzel is a víz hullámzását utánozva megemlékezünk erről a napról, valamint a Tavaszi szél vizet áraszt című dalt is elénekeljük, hiszen megkezdődött a meteorológiai tavasz. Nagyon várjuk már a jó időt, és hála Istennek a mai nap is ilyen gyönyörű, szép időre ébredhettünk, mondta a tanárnő, akitől megtudtuk, tanórákon is foglalkoznak a víz fontosságával. Több osztályban akváriumot készítenek a gyerekek, halakat rajzolnak, egy kicsit a vízzel kapcsolatos témában folynak a rajzórák, valamint mindenféleképpen felhívjuk a gyerekek figyelmét a vízrel való takarékoskodásra, hogy ne pazaroljuk a vizet, ne szennyezzük folyóinkat, tavainkat, és hogy ezért mindannyian tudunk egy picit tenni, és talán így lesz az eredménye meg. Az iskolában víztakarékos csapokat szereltek fel, ezzel is jelezve az intézmény nagyon elhivatott a vízzel való takarékoskodásba. Igyekezett az iskola is mindenféleképpen víztakarékos csapokat felszerelni, tehát az intézményünk is nagyon elhivatott ebben, hogy takarékoskodjunk a vízzel, és hát persze az árammal is. A víznapja mellett a közelgő Roma napról is szólt Madárné Patak Szilvia, amikor is zarándoklatra fognak menni a Sistakra. Készülünk a Roma hétre, jövő hét pénteken fog elkezdődni ez a rendezvényünk. Egy zarándoklatra fogunk menni a Sistakra, ahol egy keresztutat fognak a gyerekek végigjárni, és persze a végén egy kis játék sem maradhat el erről a napról. Délutáni nappal a Roma mesterségeket szeretnénk egy kiállítás keretében bemutatni. Összegyűjtöttünk néhány olyan tárgyakat, régi emlékeket, ami erre emlékeztet bennünket, és a gyerekek cigány versekkel és egy közös versmondással is készülnek erre a napra. Folytatódnak ezek az események, ahol egész délutánban szóló táncházzal, illetve bodagsütéssel várjuk a gyerekeket, illetve a kedves szülők is ilyenkor be szoktak kapcsolódni az eseményekbe.